Bolondfaluban nagy a felfordulás. Bamba Béla útnak indul szerencsét próbálni. Na de mibe pakoljam a holmimat? Ezt meghalván szélsebesen rohan hozzá Bicegő Bence. Itt van ez a barna bőrönd. Pakolj ebbe aztán, vigyázz magadra. Na ezzel már nem lesz gond. Örült is Bamba Béla. De vajon mit rakjak a barna bőröndömbe? Ezen sem kellett sokáig gondolkodnia, mert hamarosan megérkezett Balambér bácsi a szomszédból. Ezt mindenképp vidd magaddal, bár az éle kissé csorba, de ezt a bicskát Bécsből hoztam, bizonyám. Köszönöm a bicskát, Balambér bácsi. Így a barna bőrönben már volt egy bécsi bicska. No, még el sem ment a vendég, érkezett a következő. Beképzelt Bettina, Bamba Béla nővére. Drága öcsém, hoztam én neked valamit az útra, bár üres ez a bíbor bukszam, mert kivettem belőle a bruttó béremet, hogy ne költs fölösleges holmikra. Köszönöm, drága nővére. Így a barna bőrönben ott lapult a bécsi bicska és a bíbor buksa. De amint felpillantott Bamba Béla, előtte termett Buta Betty, a kofa lánya. Büszke vagyok rád, Bamba Béla, hogy elindulsz szerencsét próbálni. Útravalónak hoztam ezt a bírsalmát. Kicsit kukacos, meg rohadt is. De bogyiszlóbul való. Köszönöm a bírsalmát. Örülök neki. A barna bőröndbe a bécsi bicska és a bíbor buksa mellé bekerült a bogyiszlói bírsalma. Szépen gyarapodott a bőrön tartalma, örült is Bamba Béla. Ekkor toppant be Bájos Bianka, Bamba Béla szerelmetes mátkája. Aztán nehogy megcsaljál engemet a hosszú úton, te Bamba Béla szerelmem. Hoztam egy brokkolit neked. Hát ez a brokkoli, ez büdös. Hát persze, hogy büdös, hogy elriassza a szép lányokat a közeledből. Nézzük, mi is van a barna bőröndben. Bécsi bicska, bíbor buksa, bogyiszlói bírsalma, büdös brokkoli. Éppen le akarná zárni a bőröndöt Bamba Béla, amikor feltűnik a legjobb barátja, Bandzsa Balázs. De jó, hogy még itt talállak, drága barátom. Enélkül el ne menj. Ez meg micsoda? Bájusz, az enyém volt. Akkor ragaszottam az orrom tövibe, amikor bölcsnek akartam tűnni. Ugyan ma nem ragad, de azért neked adom. Köszönöm a bajuszt, Balázs. Majdnem tele van már a bőrönd. Benne van a bécsi bicska, a bíbor buksa, a bogyiszlói bírsalma, a büdös brokkoli és a bölcs bajusz. No, de bizalmatlan Beatrix, Bamba Béla bizalmasa sem érkezett üres kézzel. Bamba Béla, jó jöhet neked ez a buszjegy. Bár már nem érvényes, de szívből adom. Ez elég bumfordi, de azért örülök neki. Köszönöm. A bőrön szinte dugig volt, hiszen belekerült a bécsi bicska, a bíbor buksa, a bogyiszlói bírsalma, a büdös brokkoli, a bölcs bajusz, és melléjük a bumfordi buszjegy. Épp ekkor érkezett meg Boldog Barbara, Bamba Béla húga. Édes bátyám, Bamba Béla! Ez az én ajándékom neked az útra. Bukós isak! Tehát ez borzalmas. Borzalmas, tudom, de az én saját kezem munkája van benne. Akkor bizony elfogadom. Köszönöm szépen, drága húgom. A barna bőrönd már roskadozott a sok haszontalan holmitól, hiszen ott volt a bécsi bicska, a bíbor buksa, a bogyiszlói bírsalma, a büdös brokkoli, a bölcs bajusz, a bumfordi buszjegy és a borzalmas bukós isak. Igen ám, de Bamba Béla édesanyja még nem adott semmit. Kémlelte is a környéket a szemével Bamba Béla, hiszen nem szívesen indult volna útnak édesanyja, Buzgó Beáta ölelése nélkül. Bamba Béla, édes egyetlen kisfiam! El ne menj még! Tedd ezt is a bőröndödbe, szentem. Ez egy boríték. Nem ragad már, hiába nyálazom.
De azért adom, hogy írjál nekem sok levelet az útról. Ez a boríték elég behemót. De így legalább sok írás belefér. Köszönöm, édesanyám! Ezzel Bamba Béla és Buzgó Beáta megölelték egymást. Bamba Béla még egy utolsó pillantást vetett a barna bőröngyébe. Ott volt a bécsi bicska, amit Balambér bácsitól kapott, a bíbor buksa, amit beképzelt Bettina adott neki, a bogyiszlói birsalma, amit Buta Betti hozott, a büdös brokkoli Bájos Bianca ajándéka, a bölcsbajusz, ami régen Bancsa Balázsé volt, a bumfordi buszjegy bizalmatlan Beatrixtól, a borzalmas bukósisak Boldog Barbara kezemunkája, és a behemót boríték az édesanyjától. Így már nyugodtan útnak indulhatott Bamba Béla. És hogy mit kezd ezzel a sok kacattal? Arról fogalma sincs. De a sok szeretet, amit a barátaitól és a családjától az imént kapott, örökre ott lapul a szívében.